Mielőtt élesben elkezdeném varni a sárkányhoz kiszabott anyagokat, szeretnék egy varráspróbát csinálni, hogy be tudjam állítani a varrógépnek a cérnafeszítését, meg hogy meg tudjam találni a megfelelő tűt. Első körben egy 75-ös méretű titánnitrit bevonatos tűvel fogom megpróbálni a varrást, mert ezt ajánlották többen egy sárkányos fórumon, hogy eléggé jól meg tudja akadályozni, hogy a ragasztáshoz felhasznált anyagok azok rá tapadjanak a tűre. Ugyanakkor viszont azt olvasom, hogy legalábbis ezek a titántűk az Organ márkától, ezek részben gömbölített hegyűek, ami nem annyira alkalmas ennek a sűrű szövésű és nagyon érzékeny anyagnak a varrásához, tehát lehet, hogy próbát teszek majd egy Mikrotex tűvel is, ami bevonat nélküli, viszont extra hegyes végű. A varráspróbához fogok simán egymás mellé illesztett anyagdarabokat is használni, de szeretnék különböző ragasztókat is kipróbálni. Régebben volt egy bizonyos, elvileg sárkányos boltból származó kétoldalas ragasztószalagom, amit szabásvarráshoz ajánlanak, de a tapasztalatom az volt vele, hogy eléggé összeragacsosítja a varrógépnek a tűjét. Most beszereztem egy másik, egy 3M márkájú kétoldalas ragasztószalagot, amivel többeknek jobb tapasztalataik voltak, és teszek ezzel is egy próbát, valamint teszek próbát kétféle stiftes ragasztóval. Amikor a legutóbb a sablonokat javítottam a sprés ragasztó után egy bridge stifttel, akkor azzal nagyon elégedetlen voltam, mert össze-vissza maszatolódott, mindenféle módon összemocskolódott, ilyen cubákokban kenődött szét. Most teszek majd egy próbát egy meglehetősen régi, de elvileg direkt textilhez való stiftes ragasztóval, valamint egy teljesen mezeide minőségi ragasztó stifttel. Tehát először is ezekkel a ragasztókkal összeillesztek néhány szövetdarabot, a sárkány vitorlájának a paneleinek a kivágásakor maradt maradékokból használok föl néhány darabkát ehhez, és csinálok néhány próbaragasztást. Ezt hagyom száradni, hogy a ragasztó az lehetőség szerint levegővel érintkezve minél jobban megkössön, mert ettől is ezt remélem, hogy kevésbé fog majd a tűhöz ragadni. És utána pedig majd jöhetnek a varráspróbák. Az első ragasztási próba az tehát a kétoldalas ragasztószalag lesz. Ez egy papírhátoldalú ragasztószalag. Maga a ragasztó az viszont, ahogy az ilyen szabászati ragasztószalagoknál lenni szokás, az hordozó nélküli, tehát pusztán csak egy nagyon vékony ragasztó réteg az, ami rákerül az anyagra, és miután levettem ezt a papír hátoldalt, azután kizárólag a ragasztó marad majd ott a két összeillesztendő darabka között. Az biztos, hogy könnyebb a papírhátoldalt leválasztani róla, mint arról a kétoldalas ragasztószalagról, ami korábban volt nekem. Az meglehetősen nehézkes volt annak a műanyag hordozóját leszedni. Itt lesz tehát egy próbaragasztás, jó öreg hengerecskével le is simogatom, ami egyébként azt hiszem, hogy igazából nem is szegélyhenger, hanem tapétázó henger, és tapétabordűhöz való inkább, mint PVC padlószegélyhez. Ahhoz egy kemény műanyagból készült hengert használtam. Ez lesz tehát az első számú ragasztási próba. Kettes számú ragasztási próba az lesz a Prim márkájú szabászati stiftes ragasztó. Ez egy eléggé régi és régóta bontva álló csomag, szintén eléggé maszatos, nem
nem nagyon lehet vele tisztán dolgozni, sem egy éles szélű vonalat nem nagyon lehet vele húzni, sem pedig egyenletesen fölvinni nem nagyon lehet magát a ragasztót. Tehát nagyon sok jót ettől sem várok. Ezt megjelölöm egy 2-es számmal, ez volt tehát a prim stiftes ragasztó. És akkor csinálok még egy ukusat is. Úgy látom, hogy ebből is azért ilyen kis maszatok hajlamosak lekenődni. És hát, hogyha az ember egy néhány milliméteres csíkban szeretne csak ragasztózni egy anyagdarab mentén, akkor sokat kell mellékenni a alapfelületre, vagy pedig sok megy túl a ragasztásra szánt csíkon. Ugyanakkor viszont, hogyha meg a két oldalas ragasztószalagnál maradok a vitorla összeillesztéséhez, akkor azzal nagyon-nagyon precízen kell dolgozni. Lehet vele nagyon precízen dolgozni, de muszáj is nagyon precízen dolgozni vele. Nem biztos, hogy kitelik tőlem a dolog. Stiftes ragasztó esetén azért lehetőség van még utána állítani, ha valami nem lett elsőre hajszálpontos. Ezek lesznek tehát a ragasztott darabok, amiken majd egy kis varrást kipróbálok. Most következik tehát a varráspróba. Először is azt szeretném kipróbálni, hogy önmagában, hogyha simán csak 2 rétegi karexet szeretnék összevarni, ahogy azt a vitorlánál csinálni fogom, akkor hogyan bírja azt a tű, amit választottam, illetve hogy hogyan kéne beállítani a cérnának a feszültségét. Az első tű, amivel próbát teszek, az egy 75-ös vastagságú titánlitrit bevonatú, enyhén gömbölyített hegyű tű, ami elvileg nem optimális ilyen anyagok varrásához, viszont lehet benne reménykedni, hogy a ragasztó az kevésbé fog tapadni hozzá, bár erről is megoszlanak a vélemények. A cérna az egyébként egy 100-as cérna, Gütermann márkájú, mindent varrónak nevezett cérna. Azt mondják róla a sárkányos fórumokon, hogy meglehetősen jó vannak, ennél jobb professzionális cérnák is, de ez most valószínűleg a céloknak meg fog felelni, és ehhez a próbához, ehhez 2 különböző színt használok, más színt használok, felső szálnak és alsó szálnak, hogy annál is feltűnőbb legyen, hogy mennyire vannak kiegyenlítve a szálak a varrásnál. Első körben azzal teszek egy próbát, hogy egy 3,5 mm-es egyenes öltés az mennyire megy. Lássuk. Várakozáson felül szép a varráskép. Arra számítottam, hogy valamennyit állítani fog majd kelleni a cérnának a feszültségén, de egyáltalán nem hullámosítja föl a varrás az anyagot, annak ellenére, hogy nagyon vékony, nagyon könnyű anyagról van szó, és épp csak egy icipicit látszik a ellenkező oldali szál mind a 2 oldalon, egyáltalán nincsen áthúzva a másik oldalra a túloldali cél. Következőnek megnézzük az összetett cikcakköltést, hogy azzal
hogyan lesz a legjobb dolgozni. Ez egy 7 mm széles és 2 mm öltés hosszú összetett cikcak. Ez egy kicsikét talán túl meredek, ez szinte derékszögűre jön ki. Ami megvarrott sárkányokat láttam, azokon általában ennél jóval laposabban szokott menni az összetett cikcak, és ez a 7 mm szélesség, ez nekem inkább többnek tűnik. Nézzük meg, mi történik, hogyha 6 mm-re állítom, és fölteszem 3 mm-re az öltéshozt. No, ez a 6 mm szélesség és 3 mm hossz, ez már sokkal jobban hasonlít arra, ahogyan én elképzelem a sárkányhoz alkalmas öltésképet, és továbbra is teljesen elégedett vagyok a cérnának az elhelyezkedésével. Hogy egy kicsit közelebbről is megmutassam, itt van a 3 ragasztás nélküli anyagon végzett próbavarrás, középen látható a 3,5 mm-es egyenes öltés, tőle lefelé látható a 7 mm széles 2 mm hosszú öltésekkel készített összetett cikcak, és tőle távolabb fölfelé pedig a 6 mm széles és 3 mm hosszú öltésekkel készített összetett cikcak. Most pedig akkor jönnek a ragasztott darabokon való próbák. Most akkor lássuk, hogy a 6 mm széles ragasztószalaggal ugyanez a 6 mm szélesnek és 3 mm öltéshossznak szánt összetett cikcakköltés, ez hogyan jön össze, és nem mellesleg, hogy a ragasztószalaggal a tű mennyire lesz jó barátságban. A 6 mm szélesnek mondott cikcak, az talán egy fél milliméterrel, vagy egy hajszálnyival szélesebb, mint a ragasztószalag. Ezzel pont el tudom érni azt, hogy a cikcakoknak az egyik hegye, az a ragasztószalagon kívülre fog mindig esni. Ez egyes hozzáértők szerint segít abban, hogy a tű tisztán maradjon, hogyha minden valahanyadik döfés az nem a ragasztószalagon megy keresztül. Ugyanakkor más hozzáértők szerint valamiért nagyon-nagyon nem kívánatos és kizárólag a ragasztószalagon belül kellene varni.
Én nem látom, hogy itt bármiféle probléma lenne. A cérna semmiképpen nem kezdett el összegubancolódni, továbbra is a ragasztószalagon keresztül is szép, kielégítő a varráskép. Egész picit mondjuk lehet, hogy lehetne a felső szál lazább. Kicsit úgy látom, hogy jobban lemegy az aljára a felső szál, mint amennyire följön a tetejére az alsó szál. És ami magát a tűt illeti, egyáltalán nem érzem, hogy ragacsossá vált volna. Az igazán durva ragacsosságot azt mondjuk nem is az ilyen ragasztószalagoknál találtam, hanem az öntapadós Dacron szövetnél, amivel még nem tettem kísérletet, majd amikor az erősítések fölvarrása következik, akkor azzal is külön fogok egy varráspróbát csinálni. Lássuk most minden esetre a 2-es számú ragasztott darabkát. Ez az a darabka, amihez a régi, kifejezetten textilhez szánt stiftes ragasztót használtam. Itt csak ugyan semmi nem látszik, hogy a ragasztó az bármiben is szavarná a varrást, viszont eléggé erősen az az érzésem, hogy a felső szálnak egy kicsit nagyobbnak kéne lennie a feszültségének. A varrógép alapvetően úgy van kitalálva, hogy az alsó szál feszítéséhez nem is kéne hozzányúlni. A felső szálat azt egy kicsit feszesebbre állítom most, és megnézzük így is. Szerintem így fog maradni, ez egyébként most a 4-es pozícióban van állítva a felső szálnak a feszültsége. Szép tiszta a varrás. Mutatom a cikcakvarrásokat is, összetett cikcakvarrásokat is közelebbről, legfölül 1-es számmal jelölve a ragasztószalagon keresztül, 1-jel alatt a 2-es számmal jelölve a textilhez való stiftes ragasztó, és még 1-jel lejjebb 3-as számmal jelölve az UHU ragasztóstift. Azért, ha már benne vagyok a varráspróbában, akkor kíváncsiságból még egy dolgot szeretnék kipróbálni, és az pedig az, hogy a 70-es mikrotextűvel hogy fog kinézni ugyanez a varrás. Elvileg ennek a titánnitrotextűnek, amit az előbb használtam, ennek egy részben gömbölített vagy enyhén gömbölített feje van, és úgy láttam, hogy meglehetősen nagy lyukakat ut a szövetbe. Megnézem, hogy a 70-es mikrotextül az mit fog produkálni ehhez képest. Jelente valami változást a extra hegyes csúcsú tű. Az biztos egyébként, hogy az eddig elsőnek használt tű is meglehetősen jó hegyes, mert amikor beraktam itt a filmezés kezdete előtt a varrógépbe, akkor kapásból beleszaladt az ujjamba, úgyhogy megvolt a véráldozat is a munka elkezdéséhez. Lássunk akkor most egy ugyanilyen
6-os 3-as összetett cikcakot a Microtex tűvel. A varráskép eléggé ugyanolyan, hogyha ellenfényben nézem, akkor úgy látom, hogy valóban kisebbek a lyukak, de ez a különbség ez nem egy óriási nagy. A cikcaknak a szélső pontjain, a csúcsain ott szinte nincs is különbség a korábbi lyuk és a mostani lyuk között. A belső pontokon ott valóban valamivel kisebb lyukakat sikerült a szöveten ütni. Megnézem még itt is, méghozzá most úgy, hogy fordítva tartom az anyagot, és akkor jól fog látszani, hogy melyik a régebbi és melyik az újabb varrás. És ha már benne vagyok a kísérletezgetésben, akkor megnézem, hogyha még egy kicsit erősebbre veszem a felső szálnak a feszültségét, akkor mit kapok. A feszültség az így talán még jobb, nagyon szépen kiegyenlítettnek tűnik, és a 75-ös félig gömbölyített csúcsú tű, meg a 70-es Microtex tű közötti különbség, ami a lyukak méretét illeti, az abszolút minimálisnak tűnik. Egy dolgot próbálok még meg, ugyan több csíkot ragasztószalaggal nem csináltam, de most hosszában még egy sima egyenes öltést teszek ezzel a Microtex tűvel, a szalaggal ragasztott, kétoldalas ragasztószalaggal ragasztott mintadarabba, hogy megnézzem, hogy itt látszik-e bármiféle beragasztózódása a tűnek. Csak a cérnát ismét be kell fűzni, mert kifűződött. A tűt továbbra sem látok semmiféle ragasztónyomot, nem is érzek semmiféle ragasztónyomot, és a varráskép szép. Azt hiszem, hogy a erősítés nélküli vitorladarabok varrásánál maradok ennél a Microtex tűnél. Legutóbb ugyanazt ígértem, hogy most a panelek összeragasztásáról lesz szó, de ezek a varráspróbák annyira kiadósak voltak, hogy most már inkább csak a tanulságokat vonom le. Komoly sárkánykészítők általában profi varrógéppel dolgoznak, de ez a hobbi varrógép, mint az enyém, szintén alkalmas a sárkánykészítésre. Ami fontos a varrógépnél, az az, hogy a vitorlapanelek egyszerű átlapolással való összeillesztéséhez tudjon egy összetett cikcakköltést, vagy még jobb, egy hullámvonalú öltést készíteni. Amit menet közben megjegyeztem, hogy egyes tanácsok szerint kifejezetten jó, hogyha a ragasztószalagnál egy kicsit szélesebb az összetett cikcakköltés, míg más tanácsok szerint kifejezetten rossz ugyanez. Ez valójában nyilván arra vonatkozik, hogy az átlapolás szélességénél semmiképpen ne legyen szélesebb az öltés, ugyanakkor viszont, hogyha az átlapolás az valamivel szélesebb a ragasztónál, akkor az jó, hogyha az átlapoláson belül maradva, de a ragasztószalagnál egy kicsit szélesebben haladva dolgozunk az öltéssel, mert akkor segít a ragasztónyomok letisztításában a varrótűről. Legközelebb tehát akkor elkövetkezik a panelek összeragasztása, addig pedig ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, megosztani, stb.